Sziasztok, Nero vagyok, és ebben a tutoriálban azt szeretném nektek megmutatni, hogy hogyan készítsünk PHP-ban számológépet a lehető legegyszerűbb módon. Nos, akkor mentsük el a fájlt, készítsük el ezt a fájlt. Létrehozunk egy űrlapot a alap HTML form parancsával. Metódusnak beállítjuk a posztot, és actionbe pedig beállítjuk a semmit, azaz a jelenlegi fájlt. Input type text name a. Ezzel most létrehoztunk egy inputot, ami majd megadja nekünk az A értéket. Ugyanezt létrehozzuk a B-vel is, és létrehozunk egy submit inputot is, aminek azt a nevet adom, hogy submit. Kész, elmegyünk, megnézzük, eddig létrehozott egy ilyet, ezt a küldést átállítjuk egyenlőségre. Elmegyünk. Rendben. És ide az A és a B közé teszünk egy selectet, ami az operátorokat fogja tartalmazni. Azaz, hogy plusz, mínusz, per jel, csillag, és a hatványozásnak a jele. És akkor ide írjuk, hogy plusz, még létrehozunk 5-öt, egészen 5, akkor ez itt mínusz, szorozva, osztva, és akkor a hatványozás jelet. Elmentjük, itt némnek megadtam, hogy O-t, úgy mint operátor. Kész, ez itt középen. És akkor a PHP-val megcsináljuk, hogy futassa le ezeket az adatokat. If isSet post submit. Tehát, hogyha van submitunk, azaz, hogy rákattintottak a küldés gombra, ami az egyenlőséggel, akkor hajtsa végre a műveletet. Rendben. Akkor megadjuk neki itt a stringeket, hogy egyszerűbb legyen mindenkit kezelni. O. B. Így most megvannak az alapstringek, amiket át kell, hogy adjam majd át kell, hogy adjam az űrlap. Switch parancsal átalakítjuk az operátorokat műveletekké. Tehát, hogyha az operátor plusz jel, akkor az eredmény stringünk legyen az A, meg a B összeadása. Tehát, hogy plusz jelet írunk közéjük. Break. Ezeket lemásolgatom még 4-szer, és átírkálom a jeleket köztük. És a hatványozáshoz egy másik parancsot kell használnunk, egy külön parancsot. Ez lesz ez a O parancs. Az A értéket a B hatványra emelik, és az eredmény szerint megadjuk. Hogyha pedig egyik se, akkor írja, hogy ismeretlen művelet. Rendben, így most el fogja menteni az eredményszeringet, de kiírjuk az eredményt az egyenlőséggel után. Ezt kiírta nekem, hogy nem találja az eredmény stringet. Ezt a fölösleges hibaüzenetet megszüntetjük. Az error reporting 0 adásával. Most már nem fog ez minket ott zavarni. És még adjuk össze egyet. Ami ez a 2-t, azt 5-öt. Ki fogja adni nekünk, hogy 7. Csodás.
Rendben. Adjuk meg neki mondjuk, hogy az űrlapnak egy szépítésképpen a size maximum 12 legyen. Jaj, ez fölösleges kell. B-nek is max 12 lesz. Összépúzva. Rendben. Állítsunk be egy placeholder-t. Azt jelenti, hogy ha még semmit nem írtad el, akkor mit fog kérni? Természetesen, hogyha nincs ott semmi, akkor alapértelmezetten nullát fog érzékelni. Ezért én odaírtam, hogy nulla. Ugye még nem írtad el semmit, akkor úgy nulla. 45, 489 te viszont kiírtad az eredményt. És akkor írja ki nekünk ide, amit én megadtam. Amit az előbb beírtam. Ezt ezzel tudjuk elérni. Jaj, nem ide. Hogy beállítjuk az elküldött stringeket, az előbb elküldött stringeket. Ezeket a post dolgokat. Így kész. Akkor most én 45-öt írja, 56-ot, 78-ot. Elosztom. 0, akármi. Kiírta nekünk itt az eredményt. Rendben, viszont ez itt most én osztás volt, és ide mégis plusz élet ír ki. Ezt ezzel oldjuk meg. Mi mondjuk itt is megadunk egy stringet. Selected. Ez azt jelenti, hogy az összeadásra ment rá. Itt kivonás. Logikusan. Szorzás. Osztás. És hatvány. Így most ide beszúrjuk az eredményét ezeknek. Tehát a selected parancsot, hogyha van, akkor ide fogja nekünk kiírni. String. Hatvány. String osztás. String szorzás. String kivonás, és az ott már ott az összeadás. Most frissítek én. 40, 456, akár beírunk itt a számot. Akkor maradt ott, eredményt is kiírta, és minden jól működik. Köszönöm, hogy megnézted a videómat, remélem neked is sikerült megcsinálni. Sziasztok!